Ugye? Igazán nehezen tudom elhatározni magamat, kedves Fenyő úr, hogy most először is melyik képét vegyem meg. Hát azt elhiszem. Egyik képe szebb, mint a másik. Nézze, maga az előbb azt mondta, hogy mindegyiket meg akarja venni, akkor teljesen mindegy, hogy balról jobbra, vagy jobbról balra veszi meg. Nem ez a tájkép például innen nagyon tetszik nekem. Hát, akkor legyen meg onnan. Bocsánat, várjon, lehet, hogy velő. Igen? Vigyázzon. Na hát, Balzsam úr! Ja. Nem is tudja, hogy örülök, hogy ja. Végre ide talált! Jaj, nem tudok még szuszogni. Ja. Remek! Kérem, akkor én most elrohanok a pénzemért. Ezt a gyönyörű tájképet fogom megvenni. A viszontlátásra! Imádom, gyenge-hengi boldogság! Siessen és éljen vissza épségben! Drága Fenyő úr! Hát mondjam már meg, mi ez itten? Nyugodjon meg, ez az az üzlet, amiről beszéltem. Ezeket a képeket kéne eladni. Na ne! Hát magának volt szíve egy ilyen idős, családos ember fölcsábítani a 6. emeletre ezek miatt? Hát ki vagyok én? Egy mászó vagy, harangozó. Várjon már, Balzsankám, az sem hát tudja, szia. Hogy miről van szó. Hát, hogy ne tudnám? Hát hol találok egy olyan balmot, aki Magyarországon ezeket megveszi? Igen. Hát higgy el, hogy én egy fantasztikus üzletet kínálok. Hát vigyázzon! Ez egy avantgárd festő, ez nem alkuszik. Nem alkuszik? Hát mire alkudna? A rossz se akarja megvenni a ronda képeit. Hát miért nem hiszi el, hogy én egy jó üzletet kínálok? Ezek a képek egy idővel rengeteget fognak érni. Igen. Mikor? Hát a mikor? Festő halála után. Hány éves az a festő? 25, de a sors útjai kiszámíthatatlan. Na ne, maga meg beszámíthatatlan. Mondja meg, Fenyő úr. Én arra bazírozzak egy üzletet, hogy ezeket megveszik. Hát ne vicceljen már. Hát. Egy ilyen képet hogy lehet egyáltalán? Kinek tetszenek ezek? Erőtségek ezek a képek, kérem. Most nézze, kérem, az az úr, aki az imént elment, ma az egészet meg akarja venni. Igen, na ne. Higgy el, hogy imádják az emberek ezeket a modern dolgokat. Hát kérem, én azzal nem állok szóba, akinek ez tetszik. Hát akinek ez tetszik, kérem, annak elmentek otthonról. De mondja, Fenyő úr, maga egy rendes, okos, becsületes ember, hogy tudta ezeket a képeket megvenni? Ezeket a képeket én nem vettem. Ennek a dengelengnek adtam 6000 pengőt egy üzlethez, de meglépett vele. Így hagyta ezeket a képeket rám. Esküszöm, ez a dengelengi egy tehetséges ember egyre jobban imponál. Aki magából ki tud csikarni 6000 pengőt, az tud valamit. Drága Balzsamkám, az ég szerelmére egy kicsit foglalkozzon ezekkel a képekkel. Így, hogy vannak még, akik imádják ezeket a modern dolgokat? Kérem, én azokkal mondtam, nem állok szóba. Akinek ez tetszik, az nem. Atya, Úristen, hát hogy lehet egy ilyen... Ne,
Itt van például ez. Tessék, tessék megnézni. Most jön egy elmebeteg, azt mondja, hogy ezt a képet, na, bocsánat, ezt a képet, hát mit mondjak neki, mit ábrázol ez a kép? Az az úr, aki az imént elment, azt mondta, hogy ez Dengelengi egyik legszebb képe. Vigyázzon, ez a szántóvető paraszt délben. Szántóvető? S hol a paraszt ezen? A perzselő déli nap tüzében felszívódott az alak, eltűntek a vonalak, a színek és a mindenség, melynek kötszerű mi voltában a csillagrendszerek árnyékával. Értem, csak a parasztot mutassa meg, hol látszik. Hát mondom, hogy dél van. Jaj, dél van, igen. Hát akkor elment ebédelne a nyomorút. Na kérem, Penyót, ez engem, nem érdekel nekem, gyerekeim vannak, én megyek haza. Ne csinálja ezt, Balzsamkám! Egy kicsit maradjon itt! Törődjön a bótalnak! Én leszaladok ide a kávézóba az ügyvédelmhez egy-két dolgot megbeszélni. Én feljövök ide, és olyan üzletet kínálok magának! Elképzel. Nem kép, egészen más dolog. Na mi? Na de, tényleg. De ha esetleg betoppanna ide egy vevő... Hát én azonnal megyek. Ne csinálja, Balzsamkám! Egy kicsit figyeljen oda! Drága Penyő, itt van ezekkel a szörnyetek képekkel? Hát kezdek félni. De esküszöm, hol van ezen a paraszt? Ki az? Hát én! Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! A mester, keresem! Hát a mester momentán nincs itt, csak a műveiben van jelen. Nincsen, de én vele szeretnék beszélgetni. Hát tessék talán itt megvárogatni. Igazán köszönöm szépen. Tessék, hát ha időközben uram, megy. Nekem egy boldogság, amikor átléphetem a mester küszöbét. Tudja, én mindig az életveszélyel dacolva jövök el ide, az uram, ha megtudná, nagyon csapna. Kérem, mondja meg Dengelenginek, hogy napok óta keresem. Igen, meg fogom mondani. Igen, mindenképpen. És hogy írjon nekem egy pár sort. Jó, hát akkor azt átadom. És hogy mikor találkozhatnánk, és hogy hol? Hol és mikor? Igen, főleg. Nagyon köszönöm. Igen, viszontlátásra. Jaj, te gyönyörű! Én imádom Dengelengi Boldizsát! Esküszöm, meg őrültek az emberek! Hol a paraszt ezen? Szerintem nem tudom. Istenem, borzasztó dolog történt az uram jainál, így követett! Azonnal folyjon el ide! Miért bújjak én el ide? Ne kérdezz el semmit, az én uram egy nagy Otello, higgye el nekem! Jó, na... Hol van már az én Dengelengi? Hol a paraszt? Elvira? Elvira, te itt vagy? Tévedsz? Ja, itt vagy, vagy nem vagy itt? Én itt vagyok, de te tévedsz. Hogy tévedek? A szeretőd lakik itt? Nem, hát nem látod, hogy ez egy festőműterem? Egy lépésre. Keresztül lőlek. Te egy kutyát? Nézd már meg, hogy nem lakik itt semmiféle csábító. Semmiféle? Maga egy pingáló? Nem, kérem, én nem pingáló vagyok, hanem balzsam, kérem, balzsam. Bartóczi, mondja, mi a véleménye arról, ha egy vértéket fél keresztül lövi a felesége szeretőjét, mint egy kutyát? Hát, abszolút meg tudom érteni, abszolút. Köszönöm az őszinte véleményét. Na hát akkor viszontlátás, alászolgálj. Nem azt mondja, hogy
Mit akar tőlem? Mit akar, kérem tőlem? Kutyát? Gazcsábítok. Maga rám gondolt? Meg majdnem rábeszéltem. Jaj, Elemi! Higgyél nekem, hogy ez az úr egy festőművész, akihez én azért jöttem, hogy egy portrét készítsen rólam. Micsoda? Porlé? Portré. Portré. Ja, portré! Igen, nekikeztünk már. Drágám, a születésnapodra szerettem volna meglepetést. Meglepetést? Ja, hogy meglepetést. Ne osztasz. De hülye vagyok. Mit hülye? Hatalmas ökör, de akkora. Mester, elnézést kérem. Látja, a féltékenység elveszi az ember eszét is mindenféle harhaságokra képe. Ja, még arra is, hogy elhiggy ezt a hülyeséget. Hát tessék, kerüljön beljebb. Szabad? Tessék. Nézzen itt körül. Ugye most már nem fél? Hát eddig sem magától féltem, csak a revolverjétől. Hely, te szép képe. Szép ez a paraszti tél, nem? Ugye ezeket a képeket mind ugye maga festette? Nagyjából igen. Ezt például délben festettem, igen. Hát akkor kezdjem hozzá. Kicsoda? Micsoda? Hát hogy mihez kezdjek hozzá? Hát a portré, nem? Ja, hát ne, már most már késő van. De talán holnap délután a optimálisabbak hozzá. A fényviszonyok, ma nem megy. Szeretnéd gyönyörködni a maga festését. De olyan furcsa ízlése van, meg nem is vagyok úgy öltözködve talán. Nem, ez így nem lehet festeni. Maga nem tud festeni? Maga át akar rázni engem? Nem, dehogy. Elemér. Na. Nem vagyok magának elemér. Sanyikám drága, én ígérem, hogy holnap délután... Fest vagy nem fest? Festek. Mi történhet, ugye? Hát, de ez nem jó. Le kell ugranom a festékboltba. Ott a paletta. A spalettán? Hát a hatodikon vagyunk. Hát, úgy összezúzom magam, ahol leugrok. Hát ide figyeljen. Három is számolok. Fest vagy nem fest? Egy? Festek, hát ha tudok festek. Hát, ugye, de mi történhet? Hát legfeljebb festek. Ezzel ahogy talán. Gondolod? Ezzel. Te festek? Hát, ahogy gondolod? Hát kérlek, alásan. Szabad pisztolyjal? Még nem. Avantgárd, nem? Na. Hát akkor, nem. Akkor maradok ennél az ecsetnél. Ez vagy. Hát akkor ezzel elkezdeném, hogy... Egész jó megy ez nekem. Én még féltem tőle eleinte. De festünk. Festünk. Mi az ott? Ott az a ferdeoszlop. Milyen ferdeoszlop? Ja, az? Hát, ez egy láb. Hát ez egy láb, ez egy comb, ez egy combika. Comb? Maga a feleséget combjánál kezdi? Hát nem mindegy, hogy hol kezdi az ember. És hol fogja befejezni? Hát mit tudom én, hát lehet, hogy majd valahol a kettő között. De nem szabad így előre eldönteni. Na, mennyi jó festék van itt, kérem. Még ilyen is. Na most valahogy úgy ellenemben vagyok. Hú, de csúnyán összelekvárosztom. Az nem lekvár. Ez az micsoda, árnyék. Amit ott most fest? Ez? Hát, mondjuk már a színét azt nem tudnám megmondani, de ez egy hatalmas orr. Orr? Igen. Hát, ez egy orr. Orr? Szerintem az egy, inkább egy osztó. Ami pocak forma most. Dehogy pocak? Hát ez egy orr. Maga a felesége meg egy nagy pocakot? Csinál most? Nem.
Hát ő úgy gondolja, hát én nem tudom, maga onnan látja, én meg innen. Hát akkor legyen pocak. Én nem vitatkozok, ne legyünk kicsinyesek. Legyen pocak. De hiszen ez egy marhaság. Hát miért? Maga nem tud egy rendes orrot rajzolni? Na, hogy ne tudnék? Hát nézze meg, ez egy olyan orr, hogy nagyon. Ez ilyen pocakokkal lett. Fogja meg egy pillanatra. Ja, nekiállunk egy rendes orrnak. Hát, kíváncsi vagyok én erre. Na hát. Tudja, milyen nehéz ezt csinálni? Mondom. Na, tessék. Na, nekiugrunk. Legyen még onnan. Igen. Ugye, dirigálni az könnyű. Na. Pesteni az már nem. Ugye, hogy orvosodik? Ne vicceljen már, hát ez mi akar itt lenni? Hát. Nem tud festeni egy rendes orrot maga, Schuster! Ki a Schuster? Kinek mondtad azt a Schuster? Kinek? Hárot számolok! Kifelé! Kinek? Fogd az asszonykádat is! Kinek? Gyerünk! Kifelé! Nézzenek oda! Még hogy nem tud orrot festeni. Mi meg, bátyám? Mit érez én ilyen festő, aki ennyire nem tud festeni? Ki felé, na? Gyerünk már! Üdvözlöm, Dengelengi Boris! Átadom, igen. A fele egye meg ezt a Dengelengi Boldizsárt, meg ezt a fenyőt is, ilyen üzletet hoz nekem. Ez megtalálta a parasztot! Hát ilyet. Nos, Balzsongám, csinált valami üzletet? Láttam, vevők voltak. Hát igen. Soha jobb vevője ne legyen magának, mint ezek itten. Azt hittem, hogy egy képpel kevesebbet. Ha, egyet, több van. Nézze meg. Mit szól hozzá? Miért? Nagyon jó. Mi csinálta ezt? Hát én. Miért csinálta? Rám jött, illetve muszáj volt. De szerencsétlen. Ez a tiszta vászon volt a legnagyobb érték ebben a műhelyben. Erre egy maga összebármolja. Ne hallgasson meg, Penyő úr, hát ez... Dehogy hallgatom. Micsoda szemtelenség ez. Tudja mit? Ez a tiszta vászon legalább 20 pengőt ér. Hallgasson, hát ez többet ér. Hát ez avantgárd művészet. Hát ez nem úgy van. De hát mégis mit szeretne, akkor mondja, na. Tudja mit? A múltkori üzletből tartozom magának 50 pengővel. Ha! Levonom a 20 pengőt! Aztán vigyem magával ezt a vászat! Hogy vigyem magammal ezt az összepacsmagot? Mit csináljak vele? Hazaviszi és imádja Dengelengi Boldizsárt! Hát imádja a nyavaj a Dengelengi Boldizsárt, kérem! Jaj. Na hát... Kérem, megjöttem! Itt pénz, megveszem a képet. Ja, ne. Ezt a csodálatos kompozíciót. Ne, az a maga képe. Ó, jaj, Istenem, nem lehetne inkább ezt a képet megszereznem 300 pengője. És nem, mit 300? 350? Mi? 350? Na, itt a 3-5-2-3-4-3-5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 -3-
Imádom Dengelengi Boldizsát! Hát most már! Én is! Gyertek! Fotó. Szóval itt volt a Dengelenge, és egy nagy tapsot kérek szépen, tehát a civil korzó színpadára, méghozzá a Kékholló színtársulatnak. A színen láthatták Dórát, Zsoltot, Istvánt és Imrét. Még egy tapsot, egy lelkesítőt, és nagyon szépen köszönjük, hogy eljöttek, és a mai nap is itt szerepeltek velünk. Egyébként megtalálhatják a hivatalos honlapjukat, a Facebookon is megtalálhatók, és természetesen nem csak kérdezni, hanem írni is lehet számukra.